Magyarország kolozsvári főkonzulátusának nevében köszöntőnt mond Körösi Viktor Dávid vezetőkonzul. Fogadjuk nagy szeretettel. Tisztelt zarándokok! Csíksomlyó felé Isten hozta őket Kolozsváron. A csíksomlyói zarándoklat jelentése és jelentősége össznemzeti. Ahová most önök tartanak, a somlyói nyereg helyszínt és lehetőséget biztosít minden magyar számára, hogy közös szimbólumaink alatt félretéve a mindennapok nehézségeit, egymás szemébe nézhessünk, erőt meríthessünk Istenünkből, megtapasztaljuk a 15 milliós közösség erejét, és nem utolsó sorban mi magunk is erőt adhassunk másnak. Tanúbizonyságot tehetünk a magyar nemzet határokon átívelő összetartozása mellett, hogy egyek vagyunk, hogy magyarok vagyunk. Csíksomlyó üzenete az, hogy egy az Istenünk, egy az anyanyelvünk, egy a kultúránk, és mindehhez olyannyira ragaszkodunk, hogy mindenre gondosan megtanítjuk az utánunk következő nemzedékeket is. A magyarság megmaradásának záloga a nemzettudat és a munka. A templom és az iskola, ha úgy tetszik, Reményik Sándorral szólva. A nemzettudat összeköt minket, akik egymás számára lehet, hogy ismeretlenek vagyunk, de idegenek nem. A nemzethez tartozás azonban felelősség is, ami teendőket jelöl ki számunkra. Klebelsberg Kuno a nemzet jövőjét a művelt ember fülben látta. És igaza is volt. A magyar nemzettudat elsődleges sajátossága, hogy a magyar ember nem valakihez képest, nem valaki ellen határozza meg önmagát. A magyar ember azért magyar, mert ősei értékeit hozza magával és éli meg. A nemzettudat, a magyarság, otthonunk, családunk történelmének ismerete és egy csak ránk jellemző, az évszázadok és évezredek során a genetikánkba ivódott viszonyulási rendszernek az összessége. Máté evangéliumából idézve, nem ti vagytok, akik beszéltek, hanem atyátok lelke szól általatok. A műveltség tehát értékeink ismerete, lényegében őseinkbe, atyáinkba való kapaszkodás akkor, amikor úgy érezzük, hogy az életünkben iránymutatásra van szükségünk. Identitásunkban őseink jelennek meg, ők szólnak általunk. A csíksomlyói zarándoklat ennek a nemzeti műveltségnek a szerves része, mert tudatos cselekvés, a találkozás, az összetartozás érzés erősítésének kimondott szándékával. Minél többen zarándokolunk Csíksomlyóra, annál biztosabban tartanak minket gyökereink a szülőföldünkön, és annál stabilabban állunk a világ viharaiban. Merítsünk hát erőt egymásból, hogy a továbbiakban is tudatosan vállaljuk magyarságunkat, gyökereinket, és ennek megfelelően tudjuk élni életünket, ennek megfelelően tudjuk nevelni gyermekeinket és unokáinkat. Szerinen, nyugodtan, okosan és rendíthetetlenül. Istentől áldott zarándoklatot kívánok!